Sziasztok! Üdvözlöm a kedves nézőket! Hosszú idő után visszatértem volna Sátoraljaújhelyre, hogy veletek közösen egy virtuális túra keretein belül megnézzük a Nemzeti Összetartozás Hídját. Én még személy szerint nem voltam ezen a hídon, úgyhogy most megnézzük, hogy milyen ez így közelebbről. De nem is húzom tovább a szót. Én Jóci Channel vagyok, Debrecenből, jó szórakozást kívánok a videóhoz!
Videómat innen zárom a Nemzeti Összetartozás Hídjáról, mögöttem a Vár-hegy, arról is lesz majd egy kis videó. Ha tetszett a tartalmam, kérlek ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni, hype-olni, kommentelni, és a legközelebbi videómig, sziasztok!